még egyet játszunk ezzel a csapattal, hogy mondtam hármat, és ez lesz a harmadik, ha meg tudjuk még ezt is dönteni, akkor kétszeres rekorddöntés. Azt nagyon adnám, iszonyatosan adnám. Nagyon sokat kaptunk, igen, 1280 token, srácok. Hú, és mennyit kapnánk még? Mennyit kapnánk még? Amúgy mindig be kell állítani, hogy 20-ast akarok? Nem jegyzi meg, nem baj, nem baj. Jó, jó, nagyon szuper. Úgy lehet farmolni, mint az állat. Skarcok, nagyon durván. És utána csapatváltás lesz, utána menni fogunk egy másik csapattal is. Szóval megnézzük, ugyan, hogyan tudunk még alkotni. Ugyanúgy egyébként a klubtagokkal lesz. Valószínűleg így kupa szerint fogok invitálni, tehát utána a következőt, és akkor hát aki szeretne jönni, meg aki tud majd, és akkor így folyamatosan megyünk lefele, aztán úgy lesznek invitálva. Nagyon jó volt, hát ezt szétadom. Szétadom, milyen király volt. Fú. Hát srácok, hogy tetszik egyébként ez a livestream vagy videó, akkor dobjatok egy hatalmas lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, ugyanis ebből fogom látni azt, hogy van erre még igény. Hogy szeretnétek még ilyet majd a jövőben. Hogy yeah, akarunk. Bár mondjuk nem tudom, hogy milyen sűrű lenne ilyen, mert azért figyelj, annyi tiketet is összegyűjteni, meg utána még az, hogy duplázód is legyen, azért ez meredek, hogy minden héten csináljon az ember egy ilyet, mert nem egy nap volt összegyűjteni, meg hát hogyha esetleg ugye a duplázót, az például rengeteget ilyen sima chestekből nyitottam, nagyon sok összegyűlt vele, de hogy na, ezt nem lehet azért mindig csinálni, viszont király lenne, mert akkor rengeteg chestem lehetne pluszba. De adjuk meg a módját, egyszer van ilyen, már most nem is tudom mikor volt az utoljára, nagyon régen, nagyon régen. Nem is emlékszem. Jöhetne már visszafele egyébként, nekem is a szuperem, vagy jöhetne először be, mert még lehet nem is raktam le eddig. És aztán pedig én is leraknám ide középre. Na hát, ha most a falat nem rombolja ki. Mindig. Ne, a másikat is kifogja. Ne. És amúgy most jut eszembe, hogy tényleg úgy nyertünk, vagy úgy lett rekordunk, hogy iszonyatos rossz volt, mert szétszedi a falakat. És már megint ez történik. Ez amúgy nagyon nagy hátrány tud lenni, ahogy mondtam előzőleg is. Tehát az, hogy belátnak ide, meg a muskétások, tehát a konkrétan végén amúgy azért nem lett meg a 6 perc 30, mert már innen is lőttek, onnan fentről, a sarokból. Pedig oda nem tudott volna még lőni, de lőttek. Szóval ezt, hogyha az elején itt elrontjuk, akkor ha leesik a fal, akkor tuti, hogy nem lesz meg szinte az a 6-30. Valahogy meg lehetne oldani, de nagyon sok muskétás volt már akkor is. Lesz klán tisztítás, igen egyébként. Jó is, hogy szóltok, tehát megnézzük, hogy ha esetleg van olyan, aki inaktív, akkor az ki fog kerülni nyilván. Akkor ezután a meccs után ugyanúgy ezt megnézem. Bár egyébként folyamatosan szoktam nézni, de lehetséges, hogy van egy-két személy mondjuk, aki esetleg 2-3 napnál inaktívabb, és akkor az ja. A háromnál már ki lehet. Na, most megy le a szuper. Ja, igen, köszi, hogy szóltatok közben. És felejtettem lerakni. Amúgy azért is érdemes, mert ugye oké, hogy lerakod, és ugye bármikor lerakhatnád, de közben már töltöd be a következő szupert, és ez lennmarad. És be lesz töltve a következő, tehát ha szétszedik, akkor instant tudod rakni a következőt. Ezért nagyon jó. Ezért kell mindig lerakni, ahogy már csak tudod. Teljesen mindegy, hogy milyen helyzetben vagytok. Na, mehetünk is a bossra. Ezt pedig le fogjuk szedni. És ezért mondom, hogy nem biztos, hogy egyébként mindig megéri lerakni a turretet, meg a többi, bár mondjuk hamarabb szét tudjuk cseszni a robotot. Én például a podomat azt biztos, hogy nem fogom lepakolni pluszba, mert szerintem megoldjuk ezt anélkül is. És nagyon jól csinálja a társam, a Jesse, hogy folyamatosan oda ment közelebb, hogy őt fókuszálja, majd utána meg engem fókuszált, és így össze-vissza lövöldözött, és konkrétan nem volt az legalább, hogy valamelyikünket szétszették volna így, hanem óvatosan tényleg egy jó csapatmunkát tudtunk összehozni, és figyeltünk arra, hogy nehogy meghalljon valamelyikünk. Yay! Üdv mindenkinek, srácok, közben, még egyszer, aki esetleg még most csatlakozott volna be, már nyomtunk egy-két mérkőzést, rekorddöntés is történt, úgyhogy reméljük, hogy még egyszer sikerülni fog a mostanét is megdönteni akár, és akkor kétszeres döntés, oh yeah, yeah. Szétadnám. Mondom, hogy ez nagyon jó ez a párosítás, ez a hármasítás. Nem tudom, minek lehet nevezni, mert párosításnak nem nevezhetnéd, mert a három az nem páros, páratlanítás. Ez a páratlanítás, ez nagyon jó. Néha olyan fura a magyar nyelv, nem? Minek nevezed egyébként? Csoportosítás mondjuk, mert már az nem páros sítás, nem csoportosítás, esetleg. De tényleg, ez így nagyon jó. Tehát elhozod a Jesse-t, hozod az 8-bitet, valaki hozza még a Pemet, főleg ha megvannak a Star Power-ök, úristen. Úristen, szanasét adnám, ha a többieknek is még meg lenne, meg még magasabbak. Amúgy akkor tényleg meg lenne. Simán. Most
nek valamelyiküknek 4-es például az, 4-es az 8-bit, azt hiszem. Tehát, hogy nem fullosokkal játszunk így, és ahhoz képest viszont teljesen jól játszanak, meg jól hozzuk a meccset, meg hát majdnem meglett a 6,5 perc. Báza? Azért az nem semmi. Hogy hozzá kell tenni, mert soha nem történt ilyen, az a rekord lett nekem. Hát már hány falat vesztünk még el? Az összes fal ledőlt. Hát Balázs, húzzál a falat, komolyan mondom. Nézzük, mi van a másik oldalán. Most ki nézte régen amúgy? Most jutott eszembe, hogy régen mennyire néztem ezeket. De hogy miért? Nem, azért néztem, mert nővérem nézte konkrétan. Oké, szedjed a muskétást. Jók vagyunk, lassan 5,5 perc, megyünk, haladunk. Tehát ezek ilyen hungarikumok voltak, a Mónika show meg a Balázs show, hát kérem szégyen. Na, pusztul az is, 5,5 perc, amúgy tökre easybe hozzuk, 1000 néző. Köszöntök mindenkit, komolyan ennyien itt vagyunk. Hát ez szuper. Köszi srácok, üdv mindenkinek, remélem, hogy szuperül telik a hétvégétek, és hogy még szuperebből fog ezek után telni, főleg a holnapi Brawl Talk után. Reméljük, hogy nagyon jó híreket fogunk kapni, nem akarok közben megpusztulni. Úristen, még rímel is. Rímelek. Én vagyok elek. És mindig rímelek. Na. Oké. Meg néha cringe-elek. Az, nézd már, 90 HP-ja van, hát ideje lenne már, hogy meghaljon. Köszönöm szépen, 6 percnél járunk. 6 perc, srácok. 6. Pont mint az algopirin. Az is, ha beveszed, akkor 6. Gyerünk, szedjed. Nagyon jó lesz, gyerünk srácok, összehozzuk. Én hiszek bennetek, komolyan mondom. Köszönöm szépen, Jani. A támogatást, gyerünk. Ez meg lesz. Jani küldött 1,31 dollár. Megvan. Mindenkinek mosolygó. Megvan! Szia Jani, köszönöm szépen a támogatást! 6,5 perc felett vagyunk, de nem akármennyivel. Kétszeres világrekorddöntés. Na jó, nem világrekord, csak saját rekorddöntés. Az mekkora lenne, ha most az utolsó csapattal meg tudnánk dönteni a rekordot? Én nagyon élném, ha össze tudnánk hozni. Kevés esélyt látok rá, de benne lehet a pakliban. Tehát össze tudjuk. Balázsnak is megvan a Star Power, ugyanúgy Jessivel, ugyanaz a csapat, a Star csapat, a Super A-Team, ugyanúgy itt van az a három karakter, ami szerintem a legjobb, ez az én véleményem, tehát hogy én azt mondom, hogy ez a csapat szerintem a legjobb most jelen pillanatban, lehet, hogy mások más gondolnak, lehet, hogy vannak jobb ötletek, én viszont azt mondom, hogy szerintem igenis ez az egyik legjobb csapat. Esetleg a Jessit lehet ugye kicserélni Coltra vagy ilyesmi, de hát tudja a fene, szerintem jó ez így. Vagy még a Franken lehet elgondolkozni néha, mert a végjátéknál nagyon jó, hogy ugye tudja smash-elni az ellenfeleket, és akkor ugye ezt meg stunnolja is egyben. Tehát, hogy mindenkit tud sebezni, és stunnolja is, tehát elkábítja, nem tud ugye lőni rád, meg a safe-re sem, úgyhogy ki lehet hozni azokat a plusz másodperceket, amiket egyébként lehet, hogy nem lehetett volna, és így viszont sikerülhet. Úgyhogy ennyiből nem rossz dolog behozni Franket, és volt már, amikor vele játszottunk, és tényleg működik egyébként az is. Pam-param-pam-pam-pararam, Leon, Crow, Frank. Hát az a baj a Leonnal, hogy lassan tud újra tölteni, és itt ugye nagyon sokszor a végén nagyon sok enemy jön, és akkor tehát csak áll konkrétan Leon. Crownak meg nincs olyan nagy sebzése, hanem csak hosszú távon tudna sebezni többet, úgyhogy az meg azért nem jöhet szóba. Itt azok jönnek a legjobban ki, amiknek ugye nagyon nagy burst sebzése van, tehát hirtelen tudnak sok sebzést kiadni, viszonylag gyorsan reload time-juk, gyorsan tudnak újra tölteni, azok működhetnek, azok a karakterek. Ezért ugye 8-bit nagyon jó itt, meg ráadásul ugye a társainak ad is bónuszt, meg az a legfontosabb, igen, hogy még a szuper és olyan legyen, ami segít a társaknak. És itt van 8-bit, itt van nekem például a podom, ami meg hilleli a társakat, a Star Power-ön megint hilleli. Tehát azt mondom, hogy az 8-bit és a Pam az mindenféleképpen, és akkor a harmadik karakter az, hogy Jessie, az pedig választható, hogy mi jöjjön. Hát én adnám. Vagy én nagyon... Egy nagyon maca.
ha jönne egy Dead Mouse-os skin. Pokóra, Jézusom. Szerintem barom jó lenne. Bull. A bull. Close range-esekkel mindig ilyen talomba vagyok amúgy, mert akkor meg már inkább Shelly szerintem, nem? Mert végülis a Shellyvel meg akkor a Super Eddel is tudsz még pluszba sebezni, és több ellenfélre is. Bull meg ugye csak annyit tud, hogy elmenekül esetleg, és most itt annyira nem fontos az, hogy ugye legyen olyan képességed, amivel tudsz előré menni, vagy ki tudsz mozdulni. Maximum annyi, hogy esetleg a boss-t el tudod húzni valamerre, de nem, nincs annyira jelentősége itt ezen a pályán, úgyhogy itt inkább az fontos, hogy sok sebzés kimenjen, hogy segít a társaidnak, meg minden. Nem tudom, miért raktam le egyébként a healing podot, nem baj, most újra fogjuk húzni megint, tehát ugyanúgy gyűjtöm a következő szuperemet, és nem fogom addig lerakni, amíg ugye nem szedik szét, vagy esetleg nem sérül le nagyon durván, akkor érdemes cserélni. Mortis. Ha Mortis húztam volna kézébe, szerencsekerékbe, én nem tudom, mit csinálok ezen a pályán vele amúgy. Én megőrültem volna szerintem. Tehát gondolj bele, hogy mindenhova oda kell menned az arcába, hogy konkrétan le tud őket sebezni, és folyamatosan sebeznek téged. A Frank az okés. A Frank az jó, mondom, a szuperjével nagyon jó. Az hasznos tud lenni. Meg ugye nagyon gyorsan is tud ütni, gyorsan reloadol, gyorsan tudja újra tölteni. Még akkor azt mondom inkább, hogy a közelharciak, akkor egy L-primót is jobban megnézek. Tehát még akkor az is jobb lehet, úgy ezt ki kéne védeni. Muszáj volt, mert a fal az így, ez fontos lenne. Úgy jól csinálja a Zopi, jól csinálja, hogy abba az irányba fókuszáltatja. Én meg ugye ide délre. Ez is jó, mert itt is nem fontos az, hogy most ez a fal megmaradjon. Igen, volt egy skin egyébként ott az intróban, ezt elemeztük is utána a komment szekcióban, hogy ez valószínűleg egy jean skin, méghozzá vagy egy aqua, vagy egy void, ki fog derülni, de mivel vízben van egy aquát mondanék, az meg Gedikornak az egyik skinje volt, úgyhogy kiderül, hogy vajon be fog-e jönni az a skin, de valószínűleg amiket ott láthattunk, egy-kettő be fog jönni a játékban. Valószínűleg azért volt benne a teaserbe, ugye? Ha nem tudta eldönteni a boxos Jani, hogy merre jöjjön. Világát nem tudta a gyerek! 5,5 percnél járunk, és 100%-on van a szép. Ezt már szeretem látni, srácok. Ezt már szeretem. És még nagyon jók is vagyunk. Fókuszálni kell, fókuszálni. Szétszedni mindegyiket, úgy van. És ne halljon meg egyik társunk sem, mert már ilyenkor életveszélyes. Tehát ilyenkor már alig tud éledni. Oké? Nagyon jó volt! Egyébként a muskétásokat érdemes a legjobban fókuszálni, mert kevés HP-juk van, gyorsan megölhetőek, viszont nagyon irritálóak tudnak lenni. Úgyhogy mindenféleképpen azokat kell leghamarabb kiszednünk, hogyha szeretnénk ugye minél jobban boldogulni. És most már le kell raknom a porot közben. Többiek is direkt tartogatták a szuperüket, hogyha leütik, akkor tudják azonnal lerakni. Jó ez a csapat! Nagyon jó ez a csapat! Én azt mondom, hogy lehet esély arra, hogy ez bizony meglegyen. Szép volt, ki tudtuk szedni, nagyon jók vagyunk, nagyon jó a clear, nagyon jó a clear, annyi a baj, hogy most meghalt az 8-bit, nagyon, nagyon rosszkor halt meg ugye, és most nem is tudom, hogy mit csináljak. Fókuszálom azt, amit már fókuszált a Jesse, és úgy látom, hogy akár rekord is lehet ebből, srácok, nem akarom elkiabálni, hogy Istenem, 6.35, gyerünk, 6.35, Drop. Ah.